Lehet. Jó napot kívánok, én Babicki Adrián vagyok. Balatonszárszóról jöttem, a családommal járunk a kedves Szigfriedhez és a fiához gyógyulni. A kislányommal jöttünk, aki lisztérzékeny, és remélem, hogy rövidesen helyreáll az emésztése. Ehhez kapcsolódott a neki ajánlott táplálkozás, és a családban mindenki ezt kezdte el fogyasztani, amit ő. Történetesen zsírt, minden olajat kivontunk az otthoni étkezésből, ezt mindenki így csinálja otthon. Nagyon sok házi húst fogyasztunk, a tejtermékeket nem fogyasszuk, de nagyon sok zsírt, húst, kolbászt, szalonnát, ahogy az elő volt írva a receptem. Ennek hatására sokkal energikusabbak lettünk, jobban vagyunk, az emésztésünk láthatóan helyreállt, pedig mi nem akartunk különösebben semmit, a Dórira fókuszált mindenki. Ennek ellenére mindannyiunknak látványos változás volt, ugye az ember minden nap szembesül a széklettel jobb esetben, na most ez nálunk is így volt, és ez teljesen eddig ismeretlen dolgokat láttunk ezek után, ami mellékhatásként ezzel jött, hogy jól érezzük magunkat, lefogytunk, a zsírtól lefogytunk, igenis, amit én eddig nem így hallottam, hogy így lenne. Én 66 kiló voltam, ebből semmit nem tudtam leadni, mondjuk nem is fogyóztam, de nem mozdult sem erre. Egy hónap alatt lement 6 kiló, és azóta ezt tartom. Én 170 centi magas vagyok, és 60 kiló. 3 gyermek anyukája, és én soha nem sportoltam például. Most érzem, hogy fogok mozogni, mert végre energia van a testemben. Ezt érezni lehet, hogy az embernek visszaállnak egy bizonyos működések. Az emésztés az érezhetően helyre rakta ezt a dolgot, úgyhogy köszönet a doktor úrnak a jó tanácsokért egyelőre, mert még gyógyulni lehet, hogy majd most jövünk, lehet, hogy már nem kell. És a diétát én mondjuk folytatom a kislányommal is még szigorúbban, de meglátjuk annak az eredményét, arról is nagyon szívesen beszámolok majd később. Köszönöm szépen. Tehát ezt közzé tehetjük, ezt a filmet? Természetes. Köszönöm szépen.